vegetariánus. Gondolta magába, ki kéne próbálni azt a sárga lyukas ízét, mint az egérrel, mert unja már a banán. Cica, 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 miért mész át az úton, hiszen piros van? Azért megyek át, azért megyek át, azért megyek át, mert sajt van oda át. Sajt, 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 sajt van oda át. Miau, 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 sajt van oda át. Látta ezt a kutya, nem hagyhatta ki ő sem. Nézett a cica felé, és úgy gondolta, neki is jut egy abban sárga ízéből, mint a cica rád. Kutya, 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 miért néz át az úton, hiszen piros van? Cica megette a sajtomat, nincs mivel megtömnöm a gyomromat. Wow, sajt, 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 sajt van oda át. És milyen sajt? Camembert, trapista, a finom emmenteli és a medve sajt. Sajt, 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 sajt,